Dobó Ferenc Levente 1990 óta foglalkozik hivatásszerűen szobrászattal. Pályája kezdetén a belső építészet és a díszítő szobrászat állt, azonban idővel a szobrászat felé vitte el az élet. Mára már saját vállalkozása is van, ahol önálló alkotásokat készít. Hát ez ma el volt döntve előre, nagyon egyszerű egyébként. Van egy ilyen sztorim, egy gyerekkori fényképem, egy rácsos ágy, a szüleim akkor ilyen téglaépítési bérlakásban laktak, és így az ágyam a fal mellett volt, és így az ujjaimmal ilyen 7 darab luk így ki van kaparva. Tehát én azt gondolom, hogy elég korán elkezdtem ezt a történetet. Nem is nagyon volt más az életemben, amit csináltam volna. Tehát szinte minden élethelyzetben, általános iskola, középiskola, mindig ezt csináltam. Igazából ezt az egész panoptikumárt, hát nem is tudom, céget, vállalkozást, ezt nagyon komolyan 2 éve kezdtük el csinálni. Én azt gondolom, hogy még az elején mi is a hagyományokat követjük, és egyrészt igazolnunk is kell az embereknek, hogy ezt mi is meg tudjuk csinálni. Tehát egy testet meg tudsz csinálni, egy kutyát meg tudsz mintázni. Valahol, ha a Barcsai féle egyszerűségi megyek, és egy kockát rakok most eléd, akkor nem hiszem, hogy el tudod képzelni rólam például ismeretlenül, hogy ez tud nálam működni. Tehát ez is egy érési folyamat, egy munka folyamat. A piszkosra szobrom az abszolút saját magamtól született, sőt, a mögöttem álló szobor is teljesen magamtól van. A panoptikumi figura az egy kicsit úgy visszamegy az időben, megmutatja a régi történéseket, a régi dolgokat, illetve azon keresztül nagyon jól be lehet mutatni egy kort, egy ruházatot, mozdulatokat, például lehet arcvonásokat, eltűnt dolgokat visszahozni. Tehát a panoptikumi figurák és maga a panoptikum az erre jó. Tudom, hogy van a Madame Tussaud, és gyakorlatilag a mostani focistáktól kezdve és filmszínészekig mindenki benne van. Én azt gondolom, hogy Magyarországon főleg ez a régi letűnt koroknak a megmutatására szolgál elsősorban. Levente munkáival szeretné megmutatni a nagyvilágnak azt, hogy mennyi minden rejtőzik meg a művészetben. Ezáltal rendelésre és különböző kiállításokra is készít saját tervezésű és kivitelezésű egyedi látványötleteket, élethű panoptikumi és brandfigurákat. Legfőbb célja, hogy a megrendelő igényeit és a saját művészetét ötvözni tudja. Nagyon jó megrendelőim vannak, én egy rossz szót nem tudok mondani senkire, tehát a tervezést én is nagyon figyelek, hogy a tervezést az elejétől a végéig jól átbeszéljük, tehát menet közben ne akarjon senki változtatni például, tehát amikor azt mondjuk, hogy na ez legyen, akkor az annyira jól ki legyen találva, hogy azon biztos, hogy nem akarunk már változtatni. Ez egy nagyon jó és fontos dolog. Azután maga az anyagokat kell kiválasztani. Hát itt mondjuk még akár a rendelés folyamata sem mindig egyszerű dolog, ugye az idővel kell kalkulálni, valamit nagyon gyorsan kell elkészíteni. Azt hiszem, hogy 2 éve volt Pesten az Inka kiállítás, és oda csináltam 3 figurát. Na ott viszont a tervezés az olyan hosszú ideig tartott, hogy gyakorlatilag majdnem mutatom, hogy 2 hónapig se éjjelem, se nappalom nem volt, tehát az brutál volt. A mai napig nyomot hagyott bennem, azt nem szeretném, az egy nagyon extrém eset volt, de többnyire ezek végig mennek, és egy figura, egy műgyanta figura, ami a hátam mögött is van, az olyan 3 hónap még elkészül. Tehát ha például megvan szabva vagy témakör, mondjuk ez a reneszánsz, akkor ott nagyon nincs mit variálni, illetve hát jóval leszűkül a kör tulajdonképpen. Mint mondtam, nagyon jó megrendelőim vannak, tehát hallgatnak a véleményemre, mert azért nem mindegy egy készülési folyamatnál, hiszen a végeredményben ugye ez fizetnek érte, tehát neki sem mindegy, hogy mondjuk milyen munkafázisokat lehet esetleg megcsinálni, vagy feleslegesek, tehát felesleges neki kifizetni. Tehát én azt gondolom, hogy a tervezés ez egy hosszú folyamat, az a lényege neki. Utána már működik a rendszer magától. Ugye kétféle rendszerben gondolkodom, külső térben, belső térben. Külső térben műgyantát szoktam használni, én azt egy nagyon jó anyagnak tartom. Ugye vízálló, festhető, nagyon jól alakítható. Én különböző adalékot, anyagokat szoktam használni, és attól ilyen gyúrható agyaggá tud válni, és nagyon jól lehet vele mintázni például.
Szilikonból pedig ilyen panoptikumi figurákat szoktam készíteni, főleg reneszánsz tárgykörben idáig. A készülésnél például ugye ők mintázva vannak. Tehát van olyan elem, amit műgyöntából mintázok meg, mint a hátam mögött lévő figura, de van olyan, például a Frednek is a feje, ugye azt nem műgyöntából mintázom, mert az egy elég nehézkes, meg jobban sematikus lenne, de viszont, hogyha agyagból, plasztilinből mintázol meg valamit, ugye majd a kutyát, ha megnézitek közelről, annak nagyon élethű a feje, tehát az olyan, mintha beszélne hozzád, és szintén Facebookon, nem egy ember mondta a kommentben, hogy ez megszólal ez a kutya, tehát azért kell a bizonyos részleteknek más anyagot is használni, na ott például van öntőforma készítés, mert a szilikon gumi tudja azt a részletességét átadni a mintának, amit én szeretnék hangsúlyozni. Egy műgyantánál, egy ruhánál ezt meg lehet csinálni, műgyantából fölépíteni, vagy egy kart, vagy egy kezed, egy arcot, azon jó egy kicsit úgy elcsemegézni, és akkor ilyenkor például plasztilint használok, gyurmát, nagyon egyszerűen mondva. Tehát ő az a kutya, ami a hátam mögött lévő szobornak a bal keze alá fog majd kerülni. Ő inti nyugalomra egyébként, hogy ne ugrálj, még gyerek vagy, és hogy vigyázz magadra. Ő plasztilinből van megmintázva, van neki egy vasváza, egy kicsi hab van alatta, gipszből van felrakva a tömege, és utána arra az egészre van rámintázva maga a plasztilin. Én azért használtam kétfélét, mert mind a kettő anyagnak más az előnye, más a hátránya, másképp öntés utána másképp mutatja magát, és ez a fehér plasztilin, ez nagyon jól tükrözi, és jól visszaadja az apró rezdüléseket, ő meg a nagyobb foltokat. Érdekességképpen csak, hogy a mintázás közben ilyen 1000 éves mintázófákat használok. Most így pont délelőtt, mire tudtam, hogy jöttek, ugye, és hogy tisztában raktam egy kicsit a műhelyt, így gondolkodtam, hogy hát legalább 20 éves két darab fáról beszélünk egyébként, tehát nem is olyan fiatalok. Igazából ugye ezek a nagy tömegeknek a kialakítására szolgálnak, ezek ilyen bükkfából vannak készítve, de szoktam használni ennél jóval finomabb kis marhalábszár csontból készült kis mintázó késeket, gyakorlatilag egész finom kis tűhegyre ki vannak hegyezve, és akkor egy szemnél vagy bárhol nagyon jól lehet használni. Egyszerűen elmész a boltba, a henteshez, megveszed, kifőzött földarabolod, és reszelgeted, amíg jól esik. Illetve nekem van még egy egész speckó készletem is ehhez az egészhez. Kicsit orvosinak tűnik a történet, tehát nem olyan bizalomgerjesztő, de őrült jó hegyesek, és nagyon jól lehet használni, szintén egy szemnél, vagy bármilyen kis, például az orrnak is a kialakításánál. Mikor meg lett osztva első körben a fotója, rögtön egy kutyás ismerős szólt, hogy hát az orra. Jó, mondom, akkor még dolgozunk rajta, és akkor ilyen kis apró, kis finom szerszámokkal tényleg a bőrredőig le lehet menni, és meg lehet mintázni. Úgyhogy nagyon aranyos kis hasznos eszközök ők is. Amikor ez ugye most készen van, vártalak bele benneteket, ugye erre szilikon fog még majd rákerülni, egy szilikon gumi, amire még egy gipsz kapnit fogok rárakni, és akkor gyakorlatilag nem is a sokszorosítás miatt, hanem a formahűség miatt a szilikon nagyon jól átadja a formát, úgyhogy azzal lesz majd tovább dolgozva rajta. A pandémia ideje alatt Levente szeretne összeállítani munkáiból egy olyan kollekciót, amelyet a jövőben megszervezésre kerülő kiállításokon, rendezvényeken is bemutathat. Különleges művein keresztül pedig szeretne minél több gondolatot és élményt adni a nagyközönség számára. Tehát, hogy miért készült igazából a piszkos Fred, és hogy miért ezt választottam? Mert hogy ő már saját kútfőből készült szobor, és saját magamnak készült szobor igazából. Nem is gondolkodtunk benne, hogy majd ez egyszer nekünk a brand figuránk lesz, vagy bármi hasonló. Egyszerűen én, amint említettem, is nagyon sok reneszánsz figurát készítettem, és már úgy egy kicsit szerettem volna más témakört keresni, és ugye ilyenkor mindenki egy kicsit a saját magában néz, hogy belülről mi az, ami őt szeret, mi az, amit őt mondjuk egy kicsit megörvendeztetné, gondolatai vannak vele kapcsolatban.
És én gyerekkoromban nagyon sokat, mikor beteg voltam, akkor a dédimnél voltam, és a dédimnél a polcon rengeteg rejtőkönyv volt. Úgyhogy innentől kezdve mondhatnám azt, hogy 10 éves korom óta rejtő rajongóként olyan nagyon messzire nem kellett és mélyre ásogatni, hogy ez a figura azért azt mondjam, hogy na, megvan. Mert szerintem rejtőnek az értékrendje, a humora, a rengeteg sztoria, az mindig kapcsolódik valakinél valamihez. Még majdnem azt is mondanám, hogy bármelyik generációhoz. Voltunk fönt sok rendezvényen, Pesten is vele, voltunk fönt képregényfesztiválon, sőt az első alkalom, ahol ő be lehet mutatva így ember közeli állapotban, az Szegeden a képregényfesztivál volt. Úgyhogy nagyon sok jó sztorink van vele, sétáltattuk utcán, mindenki jött oda, azt hitték, hogy ki lesz valahova rakva Klauzár téren köztéri szoborként, és mondtuk, hogy nem, ez gurul és visszik tovább, megy haza. Úgyhogy jókat sztorizgattunk vele kapcsolatban. Óriási élmény. Szerintem megcsinálni is az volt, meg azóta is nagyon nagy élmény, mert akkora szeretet veszi körül a figurát, hogy ez egy csoda, ez nagyon jó érzés.